Már veszem is kamerára, Gergő. Gergő, kamera. Nem fénykép, kamera. Óriási bazd meg. Geci volt estem, bazd meg, legyen még hozzá. Mutasd be másikat. Ne. Mutasd be másikat. Nagyon szép. Nagyon szép. És ki az a jóképű gyerek? Ő az bazd meg. Nevet ne használjunk, mert utána vissza lehet élni vele. És mennék az ügyvédhez, de hát nem fogok menni, mivel geci jó nézek. És nem vettük ezt, nem azt a gyerek. Ennyi az egész. Most hátra mögött jön itt egy... Nézzük. Szabi! Mondjad! Mennyibe kerül az a kabát? 40. Ez 40. Mennyi? 40, bazd. Mennyi? Voltam. 40! Mennyi? 40! Mint 70, bazd meg! 40, mint én 70. Basszad! Kurd meg! Azaz! Mennyi? 40 000! 40 000, Miki, bazd meg! Kétszer letérdelt. Ne feküdjél le, Miki! Kétszer letérdelt. Ennyi az egész. 40 forint, 40 forint. Ő a Miki. Én vagyok a Geri, de az nem számít semmi. Geri, mi a Geri? Az a lényeg. Szevasz. Miki, te vagy az, ugye? Hát persze. Ez az internetre fel fog kerülni, azt vágjátok. Megyünk egy mondd meg a címet, hogy www. A pontot számít. Utána, hogy mi van. Ennyi van. Ott vagyunk. Interneten, vagy máshol is ott vagyunk, egyszerűen geci híres vagyok. Azért jöttem vidékről, de itt van. Szalika, ennyi, basszad neki. Ennyi, ebben egy nagyon nagy pont. De azt látod, itt van, hogy nem geci, kicsit vidám. Ez az internet, bazd meg! Itt a szita, bazd meg. Baszom hátulról, nem jó is lesz. Szabi, menj! Ez itt a szita, bazd meg. 40, bazd meg! Köpi a számba! Gyere, onnan köpi a számba! Még beledobom a séromat, az kiló, bazd meg! Onnan köpi a számba! Nem, itt vagy. Köpök a szájába. Adj de jó szeg. Ez nagyon turhás volt, bazd meg! Ez nagyon turhás volt! Hadd simogassam oda. Yeah? Peace for you, nigga. One again. My brother. One for with my brother. Yeah? I know. And one for him. Yes? And one for you. Yeah. And this is the perfect harmony, I think. This is better. Better for you, better for me, and better for him. This is the perfect harmony. Peace for you, nigger. And peace for him. Bad boys, Yamas, What you gonna do? What you gonna do? Where is come for you? Bad boy. What you gonna do? Ennyi, tesókáim. Ez internet. Ez internet. What you gonna do? We come for you. Jó, te vagy. Szita, ez internet lesz, geci. What you gonna do? What you gonna do? 40, bazd meg. 40. Ő a szita. 39. 18 mondja fel. De kamera. Azért kameram hallott. Egy cseppet se alkottam, Miki. Ne kellett venni ennyit. Hey, jó. Fumárasztal. Hallod, fumárasztal, geci. Jó. Something with two. Jaj, jöttek fürdeni? Itt vagyunk. Jó. Gyertek már közelebb. Gyertek közelebb. Nagyon jó barátom. Itt van, geci, az operaház fantomja. Ne gyertek közelebb. Az operaház fantomja. Mennyi? Nézd, mit csináld, Vik. Van macska követség. Tudom macska rendőröknek. Magyar televízióből 3 percen belül itt lesznek a rendőrök. Jó. Something with two. Jó már girl. El kéne már menni, végre, el kéne már menni. Valahogy. Na. Szarás előtt, jó, tényleg meg kéne valami. Gyere már, Vitya, gyere már hozd a formát, ahogy az előbb hoztad ide. Mennyi? Ez 40 000. Ez a kabát itt, bazdmeg 40. Amire ráhasaltak. Ez a Jackie, nem Ezért Jackie. 40 000 ez a csámon. A kabát, Bágácsi?
Itt meg tojásos nöködliben nyomjuk, bazdmeg, kőkeményen, hogy hova megyünk, mikor megyünk. Ez egész olyan munkva. Mennyi? Áfával. Semmi, gyerekek, ne! Én vagyok itt a legjózanabb, bazd meg. És Kurva jó. Megyünk hozzám! Megyünk hozzám! itt a tarkom, geci jól sér. Fotózd le, bazd meg. Nagyon szép a sér, ott tesókám. De arra te vagy. Görögországban vágottad, látom, bazd meg. Santorini. Itt a nyelvem. Az is. Az nem mindegy. Santorini vagy... Hallod? Az nem mindegy, hogy Santorini vagy San Diego. Hoppá! Nova, mi? Nova. És Diego Tristan. Casanova. Casanova? Nova? Nova, azt tudod mit jelent? Spanyolul új. És mint a faszom az új, bazd meg. De a Casanova is. Nova az a hold, nem a hold. Nem, Nova az új. Jó, Itt a operaház fantomja az ég. Szabika. Fordíts meg egy pillanatra a kamerád, mert geci jó nézünk ki, az tény, bazd meg. De egy kicsiket, erő van. Jaj, Erő van szó. az operatőrrel van egy kis gond. Semmi gond nincsen. De van baszva az operatőr. Nézd meg a spanomat a Mikit. Nézd meg a spanomat a Mikit, nem hívott ma még semmi. Mozogjál Mennyi, mozogjál Mikire, bazd meg. Annyira jól néz ki. Mikikém, bazd meg. Mikikém baszott jól nézel ki, megmondom az őszintét. Egy képet egyről, akarsz egy képet egyről? Pinaptóra. El nem mondom, hogy 22 éves az ember, nézzétek meg. Jó, igaz. Ugye? Most töltötted a 22? Igen. Ugye? Jól látom, geci. Meg vagyok, még a lányok ott vannak át. Gyerekek, én meg dolgozom ma. Mit kell, csak itt azt nem egy szerbusz, sörös Szabi, hogy te vagy az. Üzenet. Én azt üzenem, hogy tele van a farkam, és menjünk már valamerre, meg körülbelül jön ott egy autóban. Látok, figyelj, listen. Forgatja az autót, Listen to car. Yeah. Magyar vagy látszik, bazd meg. Magyarul vagyok nem turista, Yeah? Forgatok, szí. Ezt kérek szépen. Puff, ez az... Miért forgat? Gyerekek, hallod? Szabi, fordulj ide, gyerekek, igazi túlszorát fejőség, a szitának akkora feje, mint egy tehénnek, bazd meg, vedd meg! Mitől? Karate bemutató, rugás, egy rugás! Gyerekek, rúgják! Egy rugást! Engedd! Jó, de szép! Jó! Nagy a feje, és raszta, és rúgni is. Na, egy 4-es párost! Egy 4-es! Egy szinkront! És nem volt drága a tollal, Viktor, nem volt drága a tollal. Ez édes összes az a manos. A fonott valami. Édes összes. Ez olyan bassza meg, hogy ilyet nem láttam. Misha! Mit tudod az edzéssel? Fordulatrugás, tessék! Gyerekek, beszéljünk is el, és őrösön is Tozsdi. Geci lesz ki. Geci off leres. Figyelj! Nem szól ezt már. Hoppá, karate! Erre nem beszélünk. Hopp! Beállás! Fordulatrugás, tornádó! Tessék! Nagyon szép! Jó! Megy a faszomba! Ez tényleg nem osztott volna szép. Ez nagyon szép volt. Na, akkor gyerünk, nyomulunk tovább. Mikikém, mondjál erre valamit, Geci, mert ez így nem lesz jó. De tényleg le a kalappal, utoljára a kalap rajtam nagyon régóta nem. De, ennyi jó. Szevasz! Jó, hogy te vagy az. Hogy szolgál az egészséged? Geci jó. Felvétel 12 órán. Nézd meg, a rasztalverom. Itt van. Felvétel Geci jó nézünk. 12 órán keresztül. Geci jó nézünk. Pózolunk bazzak, mondd, amit akar, hát ez de hallom nem megy. Jó. Semmi Azt igen, a Vandámot. Oda megy, nagyon gyorsan. Úgy özik. Úgy Zoltán. Ennyi, bazd meg. Lemaradtam, Geci. Elmaradtam. Na jó van, mindegy. Nyomulunk tovább. Hát megmondom őszintén, hogy ez szerintem ez internetre fog kerülni, de ne tévesszem meg a látszat. Háj. Köszönöm. Meg vagyunk. Hopp, Hári. Meg vagyunk, még itt vagyunk. Nyomon követjük az eseményeket. Igen.
emberfeletti módon, tehát azért ott vagyunk, néha figyelünk. Igen. Hopp! Appá! Ennyi bazd meg. Akartak fröcskolni, nem? Hát már le is fröcskoltél, tehát Priccel. jól csináltad, mert sikerült. Tehát, Schumasz pohár. Riedel boros pohár. Igen? Mi van még? Már csak emberek kell lenni. Hát úgy nagyjából. Meg egy jó Aha. hely, meg egy jó hely. Aki ezt megissza, bazd meg. Abban nincs ilyen. Nézd meg őket, nézd meg. Barátok, azok a barátok. Barátok azok. Sita! Waiting for you! Yo, yo, stop making me too, you're my girl. Bis vagy, igen. Mit annyit nem itt